Gyakorló vezetőként mi magunk is éreztük azt, hogy az elmúlt 2 év átalakítja nem csak a munkavégzést, hanem egyáltalán a vezetői szerepeket. Nagyon érdekes dilemmában vagyunk szerintem. Ugye ez a munkavégzés átalakul, és nem a Covid miatt lett most ez az átalakulás, a Covid ezt most felgyorsította, hanem érett már ez a helyzet a digitális fejlődéssel, tehát a teljes paradigma megváltozik az, hogy hogyan vezetünk. A kutatásban az volt szerintem fontos, hogy nem csak azt néztük meg, hogy mit mondanak a nemzetközi felmérések, a szakirodalom arról, hogy mik most a kihívások és az arra a lehetséges válaszok, hanem arra is kíváncsiak voltunk, hogy mit jelent ez regionálisan. És ehhez egy innovatív új módszertant használtunk, a Quantified Company platformját, ami azért nagyon különleges, mert hogy nem mi írjuk meg előre a kérdéseket, hanem egyetlen nagyon nyitott kérdést teszünk föl, és arra a vezetők írják be a véleményüket. Nagyon érdekes módszerek jöttek ki nagy vállalati vezetőktől, hogy ki hogyan próbál ebben a nagyon bizonytalan és komplexé vált helyzetben úrrá lenni. Úgyhogy itt számos jó ötletet hallottunk. Érdekes volt ilyen sok HRS között pénzügyesként megjelenni, és hogy végignézni, hogy a HRS vezetőinket milyen kérdések is foglalkoztatják a mindennapi életben. Hasonló dolgok foglalkoztatják a pénzügyi vezetőket is egyébként. A fő üzenetem az teljesen az, hogy ez azért egy szenzációs kezdeményezés, hogy ilyen kerekasztalok vannak, mert egy ilyen gyorsan változó világban, rengeteg stresszel terhelt világban kollektív bölcsességre van szükség, hogy sikeresek legyünk a jövőt illetően. A ma reggeli beszélgetés tanulsága, mind az előadók és mind a kerekasztal beszélgetések kapcsán az, hogy a megváltozott környezetben a vezetők nagyon egyedül vannak, és egy olyan mindset változtatáson kell közösen átlendülnünk, ami kapcsán meg tudjuk találni azt az új egyensúlyt, ami a megváltozott munkakörülmények, a home office, az újfajta teljesítményértékelések között húzódik meg. Azt hiszem, hogy sokat elmond az eseményről, hogy jegyzeteltem rendesen az elhangzottakat is, és új gondolatokat is, és sokat gondolkoztam azon, hogy itt vagyunk egy eseményen, találkoztunk, újra együtt ülünk a régi szép időkben, és hogy megpróbáljuk meghaladni a régi szép időket, és hogy ez egy milyen nehéz folyamat. Remekül éreztem magam, nagy öröm és megtiszteltetés részemre, hogy részt vehettem ezen a rendezvényen. Én azt gondolom, hogy egy jó kezdeményezés, és mindenképpen érdemes arra, hogy legyen folytatása. Azt gondolom, a legfőbb üzenet az, hogy olyan mértékű a változás körülöttünk, hogy magunkat folyamatosan fel kell készíteni arra, hogy mi is tudjunk változni, tudjunk alkalmazkodni a körülményekhez, és elsősorban a vezetőknek ez a szerepe, hogy az önmaguk megváltozásával példát mutassanak a többieknek is, hogy hogyan lehet alkalmazkodni. Az egy fontos üzenet, hogy még nagyon csak az út elején vagyunk szerintem. Az is egy nagyon fontos üzenet, hogy ez az egész egy változás, és hogy ezt az egészet változás menedzsmentként kell tudjuk felfogni és kezeljük. És hogyha ezt a változást megfelelő módon menedzseljük, akkor biztos vagyok benne, hogy hamarosan kialakul az új vállalati kultúra, amire vágyunk.